ugye mit tapasztal a zenész? Azt tapasztalja, hogy drágább a klub, drágább az üzemanyag, drágább a technika, drágább a minden, és gyakorlatilag mi a jegyárakat pedig nem tudjuk ilyen mértékbe emelni, mert ha olyan mértékbe emelnénk, akkor megmondom őszintén neked, hogy egy magyarországi zenekarnak mondjuk legalább 10-10 ezer forintos jegyet kéne elkérni egy vidéki koncertért, és egyébként az emberek azt biztos, hogy nem fizetik ki. Sziasztok! Ez a Kulisszák mögött című podcast Kossuth Lajossal és Ár Istvánnal. Műsorunk zenészekről szól, nem csak zenészeknek. Tartsatok velünk, jó szórakozást! Üdvözlünk mindenkit ebben a podcast sorozatban. Mai vendégünk egy olyan zenész, aki nem csak az Alvin és a Mókusok nevű népszerű zenekar gitárosa, hanem koncertszervező is egyben. Dúl Sándor a vendégünk, szervusz, szia! Sziasztok! Hello! Szóval rengeteg dolog van, ami érdekel minket veled kapcsolatban, de előtte, mint ahogy ezt már megszoktuk, kérlek, mutasd be magad röviden, ki is a Dúl Sándor, és mi az, amit nekünk tudni érdemes rólad. Sziasztok! Dúl Sanyi vagyok, az Alvin és a Mókusok gitárosa. Igazából elég régóta foglalkozom a zenéléssel. Az Alvinba szerintem most már egy 12 éve hivatalosan is, előtte is már volt egy pár közös megmozdulásunk velük, és gyakorlatilag ugye az évek során a gitározás mellett ugye az ember ugye ezzel lefolyik a zenekari életbe, és az én szerepem gyakorlatilag a koncertszervezésbe csapott át az Alvinon keresztül, és szerencsés helyzetben vagyok, hogy a sors úgy hozta, hogy a idei elejétől ezt a koncertszervezést még magasabb szinten csinálhatom, mert kaptam egy nagyon kedves invitálást ugye Budapest legnagyobb helyszínére, klubhelyszínére, a Barbanegrába, ahol január óta foglalkozom a koncertszervezési tevékenységgel, illetve emellett szerencsésen ebben az évben ugye meghívást kaptam a Rock Marathonba is részt venni, úgyhogy mint ugye szervezés kapcsán produkciós menedzseri pozícióban, és úgy tűnik, hogy elégedettek voltak velem, és ez a jövő évben is fog folytatódni. Egyébként meg nem tudom, mit mondjak még el a dologról, két gyönyörű iker kislánynak vagyok az apukája, úgyhogy családos ember is vagyok, úgyhogy nagyjából ezek. Mondtad, hogy a koncertszervezés az rád marad, de az Alvin és a Mókusok az egy körülbelül, 30, nem hogy körülbelül, hanem tavaly volt ugye 30 éves, hogyha jól emlékszem. Igen. Akkor előtte ki csinálta az ő koncertjeiket, vagy ki szervezte az ő koncertjüket? Volt egy menedzser, aki foglalkozott ezzel, de gyakorlatilag én amikor bekerültem a zenekarba, akkor egy pár éven belül ő abba hagyta ezt a tevékenységet. Úgyhogy nála is család volt, csak igazából voltak különböző terveik egyébként, hogy más irányba fordul az élet, és akkor ezt a koncertszervezési tevékenységet ezt abba hagyta, és úgymond én már betanultam a keze alatt valamilyen szinten, mert ő nem akart már egy idő után járni a koncertekre, és akkor kellett valaki úgy, aki helyszínen lebonyolítja az ezzel kapcsolatos tevékenységet, és akkor úgy voltak vele, hogy akkor én ugye valamilyen szintű pénzügyi végzettséggel rendelkezem, és akkor úgy gondolták, hogy akkor ez indukálja azt, hogy akkor én ezt meg fogom tudni csinálni így a zenekari környezetben, és aztán úgy tűnik, hogy sikerült, és gyakorlatilag először az volt a helyzet, hogy tehát valójában turnémenedzser lettem a gitározás mellett, és akkor utána pedig volt egy olyan ötletünk, hogy mi lenne, ha mi is megpróbálnánk ugye külföldi koncerteket bonyolítani, és akkor először a külföldi bulikat csináltam én,
ugye angol tudásilag is, meg ugye lelkes is voltam ebbe a dologba, hogy akkor próbálkozzunk meg ezzel, és akkor hát ugye csináltam egy pár koncertet a zenekarnak, és akkor először úgy volt, hogy akkor a külföldieket én csináltam, és akkor a korábbi menedzser pedig a magyarországi bulikat, aztán ugye úgy volt vele a zenekar, hogy egyébként sem akarta folytatni a korábbi menedzser, és akkor mi lenne, hogyha tehát ugye úgy voltak, hogy ha külföldi bulikat le tudom szervezni, akkor valószínűleg a magyarokat is le fogom tudni szervezni, aztán így is történt, és akkor lényegében ez a szerep így rám hárult az utóbbi 10 évben, hogy közel 10 évben szerintem már, hogy akkor az összes szervezést azt én csinálom, úgyhogy hát ugye minden zenekarban szerintem megvan ez, hogy a munkamegosztás, ugye kinek melyik szerep áll talán jól, és én azt gondolom, hogy mi azért ezt jól megtaláltuk amúgy, hogy nálunk a zenekarban milyen szerepek állnak jól, meg milyen szerepek állnak közel az emberekhez, és így tök jó ez a feladatleosztás, úgyhogy én szerettem is ezt csinálni, a többiek meg elégedettek vele. Egyébként hogyan ismerkedtél meg az Albini és a Mókusok zenekarral? Én amikor először hallottam, az már jó 20 év, hát már több mint 20 éve volt. Tehát, hogy ez egy ilyen szerelem volt, és úgy kerültél bele a zenekarba, vagy pedig egy munkaajánlatot kaptál. Illetve még azt is szeretném megkérdezni, hogy a kronológiából kimaradt, hogy előtte te játszottál a Nitro és a Kötelező Közhelyek nevű zenekarokban, hogy ezekkel Igen. végül mi lett. Tehát ez egy ilyen összetett kérdés lenne. Hát figyelj, alapvetően elkezdem az elejéről, ugye én debreceni születésű vagyok, és Debrecenbe természetesen, mint ahogy nagyon sok mindenki az én koromba, az gyakorlatilag teljesen ugye a rockzene bűvöletében nőtt fel, hiszen ugye a Tankcsapda a mi városunknak a zenekara, és Debrecenben az én diák éveimben gyakorlatilag szinte kötelező volt a tankcsapdát hallgatni, ciki volt, hogyha valaki nem tankcsapdás, és persze mi is nagyon szerettük, nyilván sok más zenekar mellett, de a tankcsapda egyébként egy jó iránymutatás volt arra, hogy azért vidékről is lehet esetleg elérni a zenéléssel valamit, illetve hát nyilván marhára örültünk, amikor el tudtunk játszani egy-egy egyszerűbb tankcsapdadalt, úgyhogy hát ugye úgy indult a dolog, hogy ugye diákként elkezdtünk ugye összeállni, és akkor csinálni valamilyen zenekart, és akkor persze rengeteg tagcserék mellett, hát próbáltuk eljátszani a kedvenceinket, és egyébként a tankcsapda, mert az Alvin is nagy kedvencünk volt, de akár a Fürge Rókalábak, Macskanadrág, sok minden mandától játszottunk mi dalokat, különböző formációkba, utána, amikor egyetemista lettem, akkor az egyetemen meg nagyon mentek az egyetemi bulik, és lényegében lett egy olyan zenekarunk, ami ilyen feldolgozásokat játszott, de az akkori kornak megfelelő feldolgozásokat, és tök jó bejött, mert az egyetemi bulikba mindenhova hívtak minket, tehát a különböző karoknak a buliaiba játszottunk, gólyatáborokba, stb. Szóval úgy jó kis társaság gyűlt össze, meg szerették a buliainkat. Mi még azért ezeken a dalokon keresztül ugye elég sokat fejlődtünk, azt gondolom, és utána elkezdtünk saját dalokat is írni, ez volt az a Nitro zenekar, ami aztán azért ment szét, mert gyakorlatilag én nagyon lelkes voltam, és én nagyon szerettem volna ezzel az egésszel többet elérni, de a zenekar többi tagja gyakorlatilag úgy volt vele, hogy ők nekik ez bőven elég volt, hogy az egyetemistai évek alatt így tudod, egy-két helyen megfordulnak, bulikázás, stb. Hát ugye az ezzel járó dolgok. És akkor, amikor az egyetemen végeztem, akkor ugye már Budapesten elkezdtem zenekart keresni, és akkor a Kötelező Közhelyek volt, aki megtalált engem. Igazából feladtam egy hirdetést nem tudom, akkori gitárshop, vagy gitárfanatik, nem tudom milyen oldalon, és akkor kaptam több megkerestést is, hál' Istennek, de ez a Kötelező Közhelyek nevű banda volt, ami nekem nagyon megtetszett, mert egyrészt a zenéje, ilyen ska-punk zenét játszottak, azt tetszett is nekem, meg olyan profinak tűnt az egész, és rengeteg koncertjük volt, nekem pedig ez volt a lényeg, hogy rengeteg koncert legyen. Az a zenekar egyébként embertelen mennyiséget koncertezett, tehát hogy ezt úgy képzeljétek el, hogy ilyen évi 70-80 koncertje a zenekarnak. Persze hozzáteszem egyébként, hogy a valóság azért az, hogy túlságosan sokan nem jártak a koncertjeinkre, de az akkori szervezősrác, aki ott szervezte a bulikat, rengeteg zenekart ismert az országban, és ha valakinek volt egy bulia, mondjuk egy győri zenekarnak Győrbe, akkor elintézte, hogy menjünk oda mi előzenekarnak, és akkor igazából sokan voltak, mert a győri zenekarra jöttek, mi meg ugye elmentünk mindenkivel játszani, úgyhogy ez az egész dolog így indult, és akkor volt egy pár év, amikor tényleg egy ilyen eszetlen koncertezés volt, tehát tényleg
minden hétvégén mentünk, 2, nem tudom, és akkor utána ugye gondolkoztunk azon, hogy jó volna most már egy kicsit tényleg így a saját dalokkal jobban foglalkozni. Egyébként saját dalokat játszott a zenekar, tehát végül is nekem azért egy szintváltás volt az a banda, mert ugye akkor a feldolgozásokból átmentem egy olyan zenekarba, ami tényleg saját számokat játszott, még ha nem is túl sok embernek, és akkor elkezdtünk együtt dalokat írni, meg ezzel foglalkozni, és sikerült egy-két olyan lemezt csinálni velük, ami egyébként azóta is azt gondolom, hogy megállja a helyét, és sokan szeretik, szóval az Alvinnal is, hogy azért megyek, járom az országot, nagyon sok helyen megkérdezik, hogy na mi van azzal a zenekarral, nem álltak össze legalább egy buli erejéig, szóval nyilvánvalóan nem akarom túl misztifikálni ezt a zenekart, vagy túl hype-olni, de gyakorlatilag azért úgy a maga szubkultúrájában azért sokan szerették. És ezzel a zenekarral ugye szintén, mikor már ugye tényleg egy ilyen komolyabb saját dalaink voltak, azt gondolom, meg ugye készülgettek a lemezek, ugyanúgy folytattuk ezt a elég nagy hatásfokon forgó koncertezést, és akkor ugye azért egy idő után nyilván rájöttünk arra, hogy tök jó dolog, hogy 1000 millió helyre járunk koncertezni, csak hogy úgy igazából az üzemanyag költségen kívül nem nagyon tudunk belőle semmiféle anyagi forrást terülteni, és nem az volt a cél, félreértés, ne essék, hogy mi ebből meggazdagodjunk, mert de akkor is tudtuk, hogy nem a zenéből fogunk meggazdagodni, de azért olyan szempontból jó lett volna, hogyha azért az üzemanyag költségen kívül legalább mondjuk a próbatermet, meg a nem tudom, lemezfelvételek költségét, meg mondjuk a gitárhúrt, tehát hogy kerestünk volna annyi pénzt, hogy akkor ugye a ráfordítását ennek a dolognak megkeressük, és akkor ugye gondolkodtunk rajta, hogy hogyan lehetne előrébb jutni ebbe a sztoriba, és az Alvin és a Mókusok zenekar volt az, ami stílusában legközelebb állt hozzánk, és egy sokkal előrébb tartó, ilyen népszerű zenekar volt, és akkor megkerestük őket, hogy mi lenne, hogyha elmennénk előzenekarnak, és ők szeretettel fogadtak minket, úgyhogy azt hiszem, hogy 2010-ben volt, amikor elmentünk egy közös turnéra velük, és tök jól összebarátkoztunk. Az érdekesség egyébként az, megmondom őszintén nektek, hogy én egyébként diák éveimben nagyon szerettem az Alvint, de valahogy ott volt egy pár év, amikor úgy távol kerültem a zenekartól, valahogy úgy nem tudom, akkor nagyon elragadott engem a metal, és akkor sokkal inkább azt hallgattam, mint a punkot, és akkor valahogy, amikor elkezdtünk közösen koncertezni, akkor fedeztem fel újra az Alvint, és azokat a lemezeket, amik egyébként kimaradtak nekem az évek során, és az első közös dolog az úgy volt, hogy csináltak az Alvidék egy akusztikus lemezt, és ugye addig abban a felállásban mozogtak, hogy ugye 3-an voltak, és az úgy elég volt a megszólaláshoz. Az akusztikus lemeznél, meg az akusztikus daloknak az előadásánál ugye azért az nagyon kijött, hogy szükség van egy másik gitárra, mert hát ugye a dalok alapvetően mindig is ugye 2 gitárra íródtak, csak ugye az Alvin az ének mellett megpróbálta valahogy mind a 2 szólamot elvinni, amennyire sikerült, tehát nyilván mindig azt játszotta, ami ugye a legdominánsabb volt a dalba, és az akusztikusnál viszont ugye muszáj volt tényleg, hogy meglegyen az a teljes hangzás, és akkor felhívtak, hogy lenne egy-két ilyen akusztikus koncert, hogy nem lenne kedvem csatlakozni, és mondtam, hogy természetesen nagyon szívesen. Én nagyon örültem neki, és már akkor egyébként egy óriási élmény volt, hogy a diák éveimben hallgatott dalokat is ugye elővettük, és azokat is eljátszottuk ugye akusztikus, vagy mondjuk úgy unplugged verzióba, és nagyon-nagyon lelkesen készültem a koncertekre, és szerintem ez a lelkesedés egyébként megtetszett nekik, és volt egy pár ilyen akusztikus koncert, majd utána 20 éves lett a zenekar, és amikor a 20 éves lett a zenekar, akkor volt a hivatalos meghívás, de igazából már előtte is voltak közös dolgaink, még az Unplugged-on kívül is, mert akkor már az Alvinnak eszébe jutott, hogy tök jó lenne elővenni olyan dalokat, amik igazán 2 gitárosak, és nem tudnak elmenni 2 gitár nélkül, és akkor mondta, hogy mi lenne, hogyha 1-2 dalra beugranék. És akkor voltak olyan koncertek még ezelőtt, hogy ugye már ilyen fesztiválbulik, nagyobb pesti koncert, ahol feljöttem egy ilyen pár dalt eljátszani, és akkor ugye azt már ugye rendes hangos verzióba, és akkor utána, igen, amikor a 20 éves jubileumi turné volt, akkor mondták, hogy ott mindenképpen szeretnének egy nagyon karakán kiállást, és akkor ugye szépen megkaptam a számlistát, és akkor végül is egy ilyen, hát talán egy ilyen 2 heten volt arra, hogy így egy ilyen 30 dalt betanuljak,
és ennek a turnénak volt egyébként a csúcsa a budapesti állomás, ahol dupla A38 hajó volt, és ott viszont úgy volt, hogy első 10 év, második 10 év, ahol meg kellett tanuljak, azt hiszem, hogy 50 dalt, mert akkor úgy volt, hogy 25 dal volt az egyik nap, 25 dal a másik nap, úgyhogy elég gyorsan kellett a betanulást azért csinálnom ebbe a dologba, de marhára élveztem, és ami még érdekessége egyébként, hogy az egyik legelső koncert volt, amikor beléptem a dologba, hogy a Budapest Parkba egy ilyen óriási bulin kellett játszani, szóval a kötelező közhelyekkel gyakorlatilag az ilyen pici színpadokon játszottam, és akkor utána hirtelen volt egy elég drasztikus váltás, hogy akkor meg úgy a Budapest Park színpadára kellett felmenni, és hát fogalmazunk úgy, hogy azért eléggé meg voltam ijedve a helyzettől, de hát persze óriási élmény így utólag, úgyhogy hát így indult ez a közös kapcsolat velük. Én rengeteg dolog jutott eszembe ennek kapcsán, rengeteg emlék, mondtad, hogy eltávolodtál a zenekartól, és így, hogy felépítem magamban időrendben, hogy hogyan viszonyultam én az Alvinhoz, valójában, hogyha én nem megyek el főiskolára, én soha az életben meg nem hallgatom. Nekem az osztálytársaim mutatták, és mindenféle negatív kritika, vagy mindenféle rossz fennhang nélkül mondom, hogy amikor így tanultunk ott, meg csináltuk a leckéket, vagy délután, mikor betették a srácok ugye a CD lejátszóba, akkor még ugye az volt, akkor így hallgattam, és akkor mondom, hát gyerekek, hát ez mi ez? Ez nekem nem tetszik, hagyjátok. És akkor hallgatgattam, aztán szépen lassan bekúszott. Én nem értettem először az egészet, mert hát sok helyen még pontatlan volt, hamis volt, meg ilyenek, ezt majd lehet, hogy kivágom. De a lényeg az, hogy valahogy bekúszott, és hogy vége lett a főiskolának, én már onnantól kezdve nem is hallottam róla. Viszont rengeteg koncerten játszottunk már együtt, még sokszor nem is egy színpadon, de nagyon sok fesztiválon láttam, és óriási volt a hangulat. Most azt szeretném kérdezni, hogy nagyjából állandó tagsággal ment ezt, hogy beléptél egy 13 évvel ezelőtt, vagy mikor körülbelül, Igen. ugye, de az eredeti tagság megmaradt. Igaz, közben a Wiki kilépett, erről is beszéltünk már korábban, esetleg majd érintőlegesen tudunk majd erről beszélni. Ami viszont érdekelne az az, hogy hogyan változott a zenekarnak egyrészt a felkészültsége, a technikai feltételek, mert azért te jobban benne voltál ezekben a dolgokban, koncertszervezésben és egyebekben, hogy a zenekar megszólalásban is ugye nagyon sokat fejlődött, illetve cuccokban, hogy ajánlottál nekik mondjuk esetleg másfajta erősítőket, vagy másfajta zenei cuccokat, vagy hogy zajlott ez az egész fejlődés a zenekarban? Hát figyelj, az az igazság, hogy erről az Alvinnal mi sokat beszélgettünk, és ő teljesen őszintén elmondja bármelyik interjúban, hogy amikor ez az egész dolog elindult, maga a zenekar, akkor eleve egyébként maga az indulása is egy olyan volt, tudod, hogy semmiféle tudatosság nem volt benne, hogy most akkor ők építenek egy zenei karriert, hanem egész egyszerűen az Alvinnak volt egy mondani valója is, és ő úgy volt vele, hogy szeretné ezt dalokba önteni. Ő neki ez a zene volt, amiben ő azt gondolta, hogy a mondani valóját bele fogja önteni, és gyakorlatilag az a helyzet, hogy ez így indult, és egyáltalán nem volt semmiféle tudatosság abban sem, hogy a zenekar hogy szólaljon meg, vagy hogy álljon ki a színpadra, mert nem is volt olyan terv, hogy ebből egy ilyen koncertező és egyéb zenekar lesz, úgyhogy ők, ahogy esett, úgy indultak el ebbe a dologba, meg amit sikerült beszerezni, úgy indult el az egész. Aztán persze, amikor látták azt, hogy van rá érdeklődés, és ugye tudnak menni koncertezni, akkor ugye próbálták ugye beszerezni azokat a dolgokat, amivel ugye jobb lesz ez a hangzás, de Isten igazából nem. Abban az időben egyébként még azért nem volt ugye internet, nem volt lehetőség arra, hogy utána járjál annak, hogy amit te szeretsz, akkor mondjuk az mit használ, vagy ilyesmi, és akkor esetleg lemásolni, hanem ugye amit sikerült beszerezni. Persze az évek során az ugye fejlődött. Én amikor bekerültem a zenekarba, akkor valóban próbáltam egyébként ebbe az irányba, vagy szóval terelni a zenekart hangzásilag valamilyen irányba, de persze ugye abszolút egyetértésben. Én tudni kell, hogy ilyen óriási ilyen cuccőrült voltam mindig is, és én már közhelyekben is egyébként embertelen mennyiségű felszerelést kipróbáltam, gitárokat, erősítőket, pedálokat, stb.
és azért úgy a sok tapasztalatból azért úgy összeállt egy olyan kép a fejembe, hogy mi az, amit én szeretnék használni, meg mi az, aminek a hangja nekem tetszik, és ugye akkor azért már volt internet arra, hogy ugye az ember meg tudta nézegetni, hogy melyik gitáros miszt használ, és akkor próbáltam azokat ugye én lemásolni, meg építeni belőle egy rendszert, és amikor bekerültem, akkor már azért jó szólt a zenekar, de azért ugye elkezdtünk ebbe az irányba menegetni, hogy elkezdtünk tesztelgetni erősítőket, mutogattam az Alvinnak, hogy ilyen gitárhangzás, olyan gitárhangzás, hogy a mai napig egyébként abszolút nyitott arra, hogy fejlesszük a zenekart, és nem hogy nyitott, hanem gyakorlatilag folyamatosan még mindig ott tartunk egyébként 31 év után is, hogy ugye vásároljuk az eszközöket, hogy a zenekar még jobban szóljon. Most éppen egyébként egy ilyenek jellegű fejlesztésben vagyunk. Úgyhogy igen, és gyakorlatilag az a szerencse, hogy még sok zenész, ugye, aki megszokta ugye a csöves erősítőket, meg ugye a klasszikus fejláda kombinációt, meg monitorláda kombinációt, addig azért mondjuk az Alvin is, meg a Viki is egyébként teljesen nyitott volt arra, hogy próbáljunk meg ugye fejleszteni, és nem tudom hány éve mentünk át ugye a digitális irányba, ami egyébként egy nagy váltás volt mindenkinek, mert azért tegyük hozzá, hogy nyilván mi is évtizedeken keresztül ugye játszottunk a csöves erősítőkön, és ugye óriási monitorládák ugye bömböltek, és tényleg ugye ebbe a feelingbe játszottuk végig a koncerteket, de megértettük egyébként az új időknek a hívószavát, ugye a digitális felszerelést például, mert egyszerűen mi sokat koncertezünk, és tényleg ezek a digitális cuccok ugye kevésbé sérülékenyek, mindenhol ugyanúgy szólnak, könnyű velük esetleg repülni is, hogyha ugye olyan bulink van, szóval ilyen szempontból is ugye elindultunk ebbe az irányba jó pár évvel ezelőtt, és most már teljesen természetes például, hogy fülmonitorral, meg ugye digitális cuccokkal játszunk, sőt, elmondom nektek, hogy próbálni is egyébként nincs úgymond egy ilyen klasszik garázs próbatermünk, hanem nálunk a lakásban az egyik szobában van a próbaterem, és digitális cuccokon, fülmonitoron próbálunk, a dob pedig elektromos, úgyhogy úgy próbálunk, hogy nem zavarunk senkit, és cserébe egyébként marha tiszta hangképet hallgatunk, úgyhogy sőt, hogyha ugye valakit ez a része érdekel egyébként technikailag, akkor már egyébként úgy csináljuk a dolgokat, hogy minden dal egyébként le van programozva digitális cuccokon, tehát úgy értem, hogy a dalnak nem tudom, verze, refrén, gitárszóló, stb. Különböző szandal le van programozva, és a számítógép küldi a jelet egyébként a digitális cuccoknak az Alvinnál is, meg nálam is, és tehát timecode-ra váltanak a cuccok, szóval gyakorlatilag azért is nincsenek előttünk már pedálbordok, mert leprogramoztam minden cuccot egyébként arra, hogy a projekt vezérli a digitális erősítőket. Szóval azt gondolom, hogy a technikába egyébként azért eléggé előre mentünk, és próbálunk tényleg minden eszközt megragadni a mai napig arra, hogy minél profi legyen a produkció. Na pontosan erre gondoltam én, mikor feltettem a kérdést, hogy azért a kezdeti Alvin időszaknak a megszólalása az körülbelül fényévekre van a maitól, tehát szerintem ez egyértelmű. Az Alvinnal kapcsolatban azt szerettem volna még kérdezni, mielőtt majd áttérünk erre a koncertszervezési dologra, hogy a konkurens, vagy más hasonló, inkább úgy mondanám, stílusban játszó zenekarokkal, mint akár a Kispál és a Borz, vagy annak idején a Fürgerókalábak, milyen viszonyban voltatok? Vagy vagytok? Alapvetően mindenkivel szerintem jó viszonyban vagyunk. Mindenki úgy ismert meg minket egyébként szerintem, hogy egy tök normális zenekar, igazából mindenkivel nagyon jó pálinkázások voltak, nagyon jó sztorizgatások voltak, gyakorlatilag a fesztiválokon az volt a helyzet, hogy ott megérkeztünk, és csak egy pár percen belül megjelentek az ilyen barátzenészek, mert tudták, hogy megjöttek Alvinék, és biztos van náluk jó pálinka. úgyhogy én azt gondolom egyébként, hogy jó volt, meg hát bizonyítja is ezt egyébként, hogy azért, amikor van egy ilyen nagyobb jubileumi koncert, akkor azért szoktak jönni vendégek, szívesen vállalják a vendégszereplést, úgyhogy én azt gondolom egyébként, hogy mindenkivel jó a viszony. Nyilvánvalóan nekem egyébként meg megint csak egy más a helyzet ugye ettől az évtől kezdve, mert eddig is ismertem mindenkit, de ugye, hogy így a Barbanegra kapcsán együtt is dolgozunk nagyon sok zenekarral, hiszen azért a magyar zenekaroknak az öme megfordulott, így gyakorlatilag mindenkivel még szorosabb a viszonyom, úgyhogy ennek én nagyon örülök meg tényleg
Szerintem a zenészek is úgy vannak vele egyébként, hogy úgy szeretnek velem együtt dolgozni, mert én azért attól függetlenül, hogy benne vagyok ebben a szakmában, nem tudom, 20 éve gyakorlatilag, én mindenkire úgy tekintek, őszintén szólva, tudjátok, mint amikor diák voltam, és tényleg láttam a lemezborítójukat, meg láttam a koncertjeiket, és áhítattal figyeltem, ahogy játszanak, szóval számomra tényleg az egész szakma felé egyébként egy óriási tisztelet van, és számomra én megtiszteltetésnek érzem, hogy együtt dolgozhatok ezekkel a zenészekkel, zenekarokkal. Egy kérdésem lenne azért még mielőtt áttérnénk erre a magyar koncertszervezői dologra, illetve hát úgy általában a magyarországi koncertekre. Említetted korábban, meg olvastam több helyen is, hogy elég sok külföldi koncertje van az Alvin és a Mókosoknak, és én személy szerint úgy gondolom, hogy az Alvint, meg hát korábban is beszéltünk erről, leginkább az én véleményem szerint főiskolások, egyetemisták hallgatják, és annak idején én magam is ott ismerkedtem meg vele, tehát a zenekar nevével. Le lehet-e azt a következtetést vonni, hogy a külföldi koncertjeiteken rengeteg értelmiségi emberrel találkoztok, vagy pontosan ezért is lettek megszervezve ezek a koncertek, mert olyan mértékű igény van rá? Hát nézd, alapvetően a tapasztalatom az, hogy ugye a zenekar az nagyon sok rétegnek szól. Tehát azt jól mondod egyébként, hogy az elején ez valóban így volt, hogy azt a réteget érintette meg, de gyakorlatilag szerintem az elmúlt 30 évben egy elég nagy társadalmi réteghez eljutott már a zenekar, szóval szerintem a társadalom minden szegmenséből egyébként van kedvelője, rajongója a zenekarnak, és gyakorlatilag, ahogy mondod, a külföldi koncerteknek a lényege az volt, hogy annyi ember ment el Magyarországról, hogy gyakorlatilag egy-egy nagyobb külföldi városban akkor a magyar kolónia van, akinek érdemes koncertet tartani, és egyébként meg nagyon-nagyon-nagyon hálásak azért, hogy a magyar zenekarok kimennek és játszanak nekik. Úgyhogy számomra meg számunkra egyébként mindig óriási élmény bármelyik külföldi koncert, mert annyira hálásak a kinti magyarok, hogy elmegyünk, és minél távolabbra megyünk, annál hálásabbak, hiszen annál kevésbé kevesebb zenekar jut el ugye hozzájuk játszani. És egyébként meg az egésznek van egy érdekes atmoszférája, hogy azért ott vagyunk kint, és egy estére valahogy úgy mindenki tudod úgy összejön, és akkor egy kicsit mindenki, mintha otthon lenne. Úgyhogy mi ezt azért próbáljuk azzal is segíteni tényleg, hogy nem tudom, viszünk ki mondjuk egy kis szabolcsi almapálinkát, és szoktuk a közönségnek osztani, hogy tényleg egy kicsit még inkább otthon érezzék magukat. Ők pedig annyira borzasztó hálásak ezért, hogy mi kimegyünk tényleg, hogy nem tudom elmondani. Van egy nagyon kedves sztorim, ezt elmesélem nektek is. Játszottunk, azt hiszem, hogy Bristolba játszottunk, egy ilyen, nem tudom, 250 fős klubba, és pici színpad volt, ugye nem tudtunk olyan őrületes technikát kivinni, hiszen azért nyilván korlátozottak a lehetőségek, de azért, amit tőlünk tehát azt megtettük, és egy marha jó buli volt, nagyon sokan voltak tényleg, tehát egy ilyen teltházas buli volt, és óriási hangulat, ez a klasszikus klub, tudjátok, ahol tényleg mindenki megizzadva, az egyik dalba, őrjöngve, a másikba, egy kicsit sírva, stb. Szóval tényleg ilyen érzelmi hullámvasút, és ugye a magyar kluboknál legalább azt már megszoktuk, hogy nem tudom, kapunk egy kis vizet, egy kis sört, tudjátok, és akkor ugye ott a külföldi kluboknál úgy vannak vele, hogy na, ide jössz magyarként, akkor fizess ki a bérleti díjat, és akkor azt csinálsz, amit akarsz, de igazából egy üveg vizet sem adnak a zenekarnak, és nem készültünk erre a dologra őszintén szólva, és hát nyilván egy ilyen heves buliban azért mindannyian megizzadunk, nem csak a közönség, hanem mi is, ugye az Alvin énekli végig a szövegeket, és akkor mondta, hogy ne haragudjatok, sosem szoktam ilyet csinálni, de hogy most mivel itt vagyok a színpadon, megtenné valaki, hogy hoz nekem egy korsósört, és esküszöm a végén visszahívom, csak annyira ki vagyok már száradva, hogy nem tudok énekelni, és akkor az volt a helyzet, hogy elkezdtük a dalt, és azt vettük észre, hogy így mennek ki az emberek a teremből, és akkor azt gondoltuk, hogy hát lehet, hogy nem a legjobb dalt választottuk, és hogy mit tudom én, ez a dal most éppen nem jön be, és akkor most elmennek cigizni, vagy tudod valami,
és akkor a következő dalnál meg azt vettük észre egyébként, hogy mindenki ilyen tálcányi sörökkel jön, és elkezdték lerakni elénk a színpadra, és egy pillanat alatt én nem tudom, 10-20 sörök jelentek meg mindenki előtt, annyira kedves voltak, hogy tényleg az egész zenekarnak hoztak, szóval elképesztő, de volt egy nagyon jó dublini koncertünk is, ugye Írország, ahol meg ugye vége volt a bulinak, és volt egy ilyen, hát egy körülbelül zsekkendőnyi öltöző, de persze ebben nem csináltunk még gondot, viszont jött a egyik helyi magyar, és mondta, hogy hadd jöjjön már be egy fotóra, mondtuk, hogy persze, gyere nyugodtan, és akkor jött be fotóra, és hozott magával egy tálca Guinness-t. Majd azt vettük észre, hogy sorban áll mindenki, hogy akkor jönnének fotózkodni, és hozták a Guinness-eket, és hát figyeljetek, én előtte még soha életemben nem ittam Guinness sört, és akkor ott helyben, hát én nem tudom, hogy hány sör érkezett meg hozzák, szóval ott is annyira cukik voltak, hogy tényleg hozták nyakra főre a söröket, hogy akkor na, ez itt a helyi specialitás, és akkor ígyatok velünk, meg minden, szóval tényleg nagyon-nagyon hálásak egyébként akárhol megyünk, úgyhogy tényleg, szóval ezért magáért már egyébként megéri elmenni játszani. Erre mindig nagyon-nagyon kíváncsi voltam, hogy ez hogy működik ennek a szervezése, hogy most gondolsz egyet. Én például Ausztriában lakok, mondjuk a közepén, az Alpokban, érted? És itt nem, hogy magyar zenekar, még helyiek sem nagyon vannak. Tehát Aha. ezt nagyon nehezen tudnám elképzelni, hogy például ide az Alvin hogy jutnak ki, vagy hogy működik ez? Tehát, hogy van egy ilyen Facebook oldalatok, vagy valami olyasmi, amit egyébként korábban feltörtek, ha jól tudom, Igen. vagy milyen csatornákon jut el hozzátok az, hogy egyáltalán igény van erre kint, és hogy hova menjetek, illetve hogy zajlik ennek a szervezése. Felhívod mondjuk, mit tudom én, Franciaországban, egy nagyvárosban az egyik klubnak a vezetőjét, hogy hát amúgy lakik ott egy csomó magyar, csináljunk már egy ilyen koncertet. Tehát hogy van ez a gyakorlatban? Majdnem így, ahogy mondod egyébként. Igazából nyilvánvalóan az első koncertek ugye azért úgy indultak el, hogy ugye láttuk azért, hogy előttünk járó nagyobb zenekarok, például Tankcsapda, hova mennek el külföldre, és egyébként én nagyon jóba vagyok a Tankcsapdának a külföldi koncertszervezőjével, aki azért némi tanácssal felruházott engem, és mi is megpróbáltuk először azokat a városokat, a külföldi városokat, ahol azért úgy sejtettük, hogy talán a legnagyobb mennyiségű magyar van kint, és a mi koncertünknek is lehet létjogosultsága. Nagyjából megpróbáltuk belőni, hogy körülbelül mennyi embert várunk egy koncertre, és akkor ennek megfelelően próbáltam klubokat keresni. Hál' Istennek az internet segítségével azért úgy le lehet szondázni tényleg, hogy milyen klubok vannak az adott városban, legalábbis valamilyen szinten, illetve hát ugye külföldi bandákat is mindig néztem egyébként, hogy körülbelül olyan létszámot csináló külföldi zenekar, az mondjuk milyen helyen lép fel. Tehát például a londoni Underworld klubra, ahova rendszeresen járunk, oda úgy mentünk ki, hogy láttam, hogy az Ignite lépett ugye ott fel, akkoriban még ugye a Téglás Zoli volt az énekes, sőt egyébként egy koncerten én beszélgettem is a Téglás Zolival, volt egy olyan valami fesztivál, ahol mi játszottunk együtt velük, és akkor tök aranyos volt egyébként, mert beszélgettünk vele, és akkor mondta, hogy igen, az egy tök jó klub, és milyen szuper, és hogy hivatkozatok nyugodtan ránk, és akkor az volt a helyzet, hogy megkerestem a klubnak ugye az elérhetőségét, és akkor írtam arra, hogy mi egy magyar zenekar vagyunk, és hogy egyébként a Téglás Zoli az Ignite-ból ajánlotta, és hogy egyébként ajánl is minket, hogy fogadják be a koncertet, és akkor ők vissza is írtak amúgy, hogy mik a feltételek, nem kérdés, ugye a külföldi kluboknál egyébként 100%-val körülbelül az a helyzet, hogy azt mondják, hogy ennyi a bérleti díj, és mondjuk egy évre előre utald át a bérleti díjat, és akkor attól kezdve meg azt csinálsz a koncerttel, amit akarsz. Úgyhogy az évek során azért tényleg rengeteget fejlődtünk ebbe is, mert még mikor legelőször mentünk, akkor például ugye ilyen helyi backline-t béreltünk vagyonokért, de hát ugye úgy tudtuk megoldani a koncertet, aztán utána meg már elkezdtük azt, hogy akkor hogyan lehetne egy kicsit okosabban megoldani, hogy akkor repülővel kiküldeni felszerelést, vagy szóval megpróbáltuk tényleg nyilvánvalóan ugye a költségeket csökkenteni annak érdekében, hogy azért tényleg azért ne fizessük rá a koncertekre. Úgyhogy végül is így, és akkor persze a különböző városokban mindig megpróbáltuk valamilyen módon a klubokat kikutatni, valamiféle kontaktot esetleg találni hozzá, úgyhogy nagyon sok lelkes magyar van egyébként kint, aki
aki megpróbál segíteni a zenekaroknak, akár a promócióban, akár tényleg itt a logisztikai kérdésekben. Nagyon-nagyon sok barátunk lett ennek kapcsán tényleg, akár Angliába, Németországba, Hollandiába, de még Amerikába is, mert amikor volt a 25 éves turnénk, az ugye még 18-ban volt, és gyakorlatilag ott 12 országba játszottuk, beleértve egyébként az USA-t és Kanadát is, úgyhogy na, az egy nagyon érdekes év volt tényleg, szóval az egy nem tudom, olyan, tudod, ilyen vidéki városból elszármazó gyereknek az, hogy azt éltük meg, hogy az egyik hétvégén mondjuk Münchenbe és Rotterdamba koncerteztünk, a következő hétvégén meg New Yorkba és Torontóba, az egészen hihetetlen volt, szóval a mai napig úgy vagyok vele egyébként, hogy ez tényleg megtörtént velünk, de igen, és nagyon-nagyon jó élmények voltak, úgyhogy hát valahogy így zajlik ez, és hát persze azért vannak azért megkereséseink is, tehát hogy azért amikor látták a kinti magyarok, hogy mondjuk nem tudom, játszunk Németországba, mondjuk Münchenbe, akkor írtak, hogy gyertek Frankfurtba is, gyertek Stuttgartba is, de tényleg nagyon sok helyről írnak, hogy gyertek már hozzánk is, itt is van klub, és akkor tudod, próbálnak segíteni, hogy tényleg nem csak azt mondják, hogy de ez a klasszikus, amikor a YouTube videó alá odaírják, hogy come to Brazil, itt azért nem ez történik, hanem tényleg írnak a zenekarnak, hogy figyelj, itt vagyunk, nem tudom, mondjuk Prágába, és akkor nagyon sok magyar van kint, nagyon sok magyar szeretne benneteket látni, van itt, nem tudom, 3 klub, ezeket próbáljátok meg, de hogyha gondoljátok, akkor oda megyünk mi is, megkérdezzük, szóval, hogy tényleg nagyon segítőkészek azért a helyiek is, és azért így azért persze sokkal könnyebb, hogy ezért kapunk némi támpontot arra, hogy akkor merre induljunk el. Úgyhogy, de végül is egyébként így zajlik, hogy megkeressük a klubosokat, és akkor megpróbálunk velük valamilyen formában megegyezni. Van, aki nem ír vissza, nagyon-nagyon sok helyről nem is írnak vissza, tehát szerintem meglátják, hogy magyar zenekar, hát mit akartok ti itt, de szerencsére azért vannak olyan klubok, akik azért nyitottabbak erre az egészre, és azt mondják, hogy gyertek, próbáljuk meg. És szerencsére mondjuk London és München pont az a 2 város, ahova a legtöbbet megyünk, és ott azért már a szervezőkkel is baráti viszony van, és tényleg segítenek ők is, amiben tudnak nekünk, úgyhogy azért ennek hatására tényleg szerintem egyre jobb bulik vannak, mert egyre több magyarhoz jut el a hír, azért egyre több útját találjuk meg annak, hogy ugye elérjük a kinti magyarokat, mert azért ez is egy nagyon nehéz dolog, reklámozási szempontból, de hát az évek során azt gondolom, hogy felfejlődtünk ez a dologhoz, amennyire tudtunk, és folyamatosan megyünk előre, és próbáljuk törni az utat ebbe a témába is. Én csodálkozom, hogy például ugye említetted az amerikai meg a kanadai koncerteket, hogy az most anélkül, hogy összegeket mondanánk, én nem tudom elképzelni, hogy ez nyereséges lehet, mert hát oda kiutazni, stb., vagy ezt szponzorok, vagy hogy történik ez? Sosem volt szponzorunk. Nem volt szponzorok? Tehát, hogy érted, hogy már csak arra gondolok, hogy mit tudom, Írországba kijutni, mit tudom én, egy 8-10 főnek, aki ugye zenekar, meg esetleg a személyzet, ott szállás, stb., és mondtad, hogy 250 fős a klub, akkor most anélkül, hogy itt matekoznék, érted, mi a kérdésem lényege? Hogy tud ez megtérülő lenni? Igazából nem olyan dráma ez, mert egyrészt ugye azért azzal kell számolni, nyilván a külföldi keresetek jóval fentebb vannak, mint a magyar keresetek, és ezért, hogy egy árakat külföldön próbáljuk azért úgy igazítani, hogy a külföldiek számára azért elfogadható, és mondjuk azért például pont egy Dublin esetében, vagy egy London esetében azért egy fapados járattal kimenni 20 000 forintos jegyáron, mert körülbelül annyiba került ez az utóbbi időben, vagy most már talán egy kicsit több. Szóval, hogy azért mondjuk annyira nem dráma, meg hát azért nagyon sok segítséget kapunk a kinti magyaroktól olyan szempontból, hogy ajánlanak mondjuk olcsóbb szállást, vagy segítenek a logisztikába, úgyhogy azért... Mert akkor az onnantól, tehát a klubbal megegyeztek, és onnantól egyébként minden a ti feladatotok? Tehát a szállást intézni, oda jutni, a felszereléstől juttatni. A klub az igazából annyi, hogy mutatja a helyet, hogy itt jöhettek. Így van, abszolút. Semmi mást nem tesznek hozzá, minden más. Tehát a jegyértékesítés, a reklámozás, a logisztika,
minden a mi feladatunk. A kinti jegyszedés, minden a mi feladatunk egyébként. Szóval ez egy nyilván elég rizikós történet, ez tagadhatatlan, de meg nem is arról szól, tudod, hogy most ebből fog az ember meggazdagodni. Igazából itt a cél azért nyilván az, hogy azért megpróbáljuk ezt kihozni nyereségesre. Eddig mindig sikerült, lekopogom, úgyhogy. Említetted, hogy a Tankcsapdának a külföldi koncertszervezőjétől rengeteg jó tanácsot kaptál. Az első kérdésem az lenne, hogy mik voltak ezek a tanácsok, amik segítettek neked? A második kérdésem pedig az lenne, hogy esetleg más zenekarok is megkeresnek azzal kapcsolatban, hogy te segítsél nekik külföldi koncerteket lebonyolítani? A Tankcsapda koncertszervezőjétől az infók azok voltak, hogy egyrészt hova érdemes elmenni, hiszen ők rengeteg helyen voltak, és mivel egy jóval nagyobb és népszerűbb zenekar, ők azért kint is nagyobb nézőközönséget mozgatnak meg. Tehát azért az alapján, hogy mondjuk ők mit mondanak, hogy nekünk mondjuk mi lehet úgymond nyereséges vagy profitábilis koncert, az egyébként egy jó iránymutatás. Tehát nyilván most azért mondom ezt nektek, hogy azért lehet tudni, hogy ők azért egy nagyobb létszámot csinálnak, és akkor azért ők már láttak sok mindent, hogy akkor hát ez a város körülbelül ennyit tud, akkor az alapján lehet számolni, hogy mi mondjuk mennyi nézőszámot tudunk csinálni, és az profitábilis-e vagy sem. A reklámozásra is ugye kaptunk jó tanácsokat, a logisztikára is kaptunk jó tanácsokat, hiszen azért ők is járják ezt az utat, és gyakorlatilag azért ők is őszintén szólva, de persze nem akarom egyiket az ő vizeiket itt mozgatni, de azért nyilvánvalóan egy magyar zenekarnak, aki ugye nem úgy koncertezik, mint egy külföldi banda, ahol egy profi menedzsment, külföldi turnémenedzsment intézi a dolgokat, és mindent elintéz a zenekarnak. Mi magyarok nem ilyenek vagyunk. Mi magyarok azt tudjuk csinálni, hogy a magunk erejéből, a magunk erőforrásaival csináljuk ezt az egészet, és gyakorlatilag nyilván mindenkinek meg kell küzdeni az adott problémákkal, és mivel ők ebben a dologban előttünk járnak, ezért gyakorlatilag sok infót tudtak nekünk átadni, hogy mi az, amire figyeljünk. Úgyhogy a kérdés első felére a válasz ez, a másik felére pedig az, hogy igen, szoktak megkeresni zenekarok. Alapvetően azt konkrétan nem szoktam vállalni, hogy így nulláról az egész szervezést én valakinek lebonyolítom, és nem azért, mert nem akarok segíteni, csak egyszer nem fér bele az időmbe. Viszont amit én is tudok, azt én is megpróbálom továbbadni az én tapasztalataimat, meg a zenekarnak a tapasztalatait, hogy ne fussanak bele olyan pofonokba esetleg, amiben mi belefutottunk, és tényleg én abszolút úgy vagyok vele egyébként, hogy minden zenekarnak egyébként maximálisan próbálok segíteni, hogy ha már ugye Magyarországról is elindult ez, hogy el tudunk menni külföldre játszani, akkor legalább mi magyarok fogjunk össze, magyar zenekarok, és próbáljuk egymást segíteni mindenféle szinten abban a dologban, hogy minél sikeresebb bulik legyenek kint. Mi volt a legérdekesebb élményetek a külföldi koncertek során? Hát nézd, ez nehéz kiemelni egyet, mert mindenhol más dolggal szembesül az ember. Ugye, hogyha kocsival megyünk ki, akkor is egy másfajta élmény, ha repülővel megyünk, az is egy másfajta élmény, meg másfajta feladatokkal kell szembesülni. Hát ez nyilvánvalóan azért a tengeren túli koncertek voltak szerintem a legkockázatosabbak, meg a legnagyobb kihívást jelentőek, főleg abból a szempontból, hogy annak előtte egyikünk se járt még mondjuk Amerikában, és tényleg az, hogy ott ugye minden dologra odafigyelni, akár a vízumkéréstől kezdve arra, hogy ugye ott aztán tényleg nem volt semmi más lehetőségünk, csak az, hogy repülővel kireptetni dolgokat, hogy ott hogyan szerezzünk felszerelést, hogyan intézzük a logisztikát. Szóval tényleg az volt a legnagyobb kihívás egyébként szerintem a koncertszervezés szempontjából. Egészen hihetetlen a mai napig egyébként, hogy sikerült ezt megoldani. De hát nyilván óriási élmény volt, meg mindig óriási élmény, de azért ott például azok az óriási távok, amik vannak ugye számunkra, magyarok számára azért
ahol tudod, itt sokan ugye már azt mondják, hogy úristen, le kell menni Pestről Debrecenbe a Nyíregyházára, hát az 220-230 kilométer, milyen hosszú út. Most ehhez képest, amikor ugye New Yorkból Torontóba mentünk, akkor oda is 900 kilométer, meg vissza is 900 kilométer, és igazából az ott teljesen természetes. Szóval azért úgy azért más léptékekkel szembesültünk például, amikor kim voltunk, úgyhogy igen. De mondom, mindenhol nagy élmény, tehát félreértést ne essék, akár egy erdélyi turné is egyébként óriási élmény számunkra, tehát nyilvánvalóan én például imádom az erdélyi utazásokat a hegyek között, vagy tényleg ott is egyébként a vendégszeretetet, szóval sosem fogom elfelejteni, például Sepsiszentgyörgyön játszottunk, és hívott engem a szervező, hogy na hát szeretnének megvendégelni minket, de hát, hogy nem szeretne minket megsérteni, hogy akkor mi az, amit megeszik a zenekar, és mondtuk neki, hogy figyelj, bármit. Mondom, figyelj, vidéki gyerekek vagyunk, gyakorlatilag azt gondold el, hogy neked is, mondom, mi esne jól, ha mondjuk utaznál egy idegen területen, nem tudom, 5-6 órát kocsival, vagy még lehet, hogy többet, már nem tudom, mennyi volt az út, és akkor mondta, hogy jó, és akkor tudod, megérkeztünk, és akkor tényleg ilyen nagyon szuper házi székelykáposztával vártak minket, meg házi kenyérrel, tejföllel, stb. És annyira kedvesek voltak, hogy egészen elképesztő. Szóval, de hát bárhol megyünk, tényleg azt tapasztaljuk. Úgyhogy tényleg azt tudom mondani, hogy ezek nagyon-nagyon-nagyon jó élmények, tényleg bárhova megyünk, és hálásak vagyunk, tényleg bárhova el tudunk jutni ilyen szinten. Ugye a külföldi koncertekről beszéltünk most, és azt szeretném kérdezni először is, hogy merítettél-e ebből mondjuk esetleg inspirációt, vagy ötleteket, vagy tanultál-e ebből valamit, amit át tudtál ültetni mondjuk a hazai koncertszervezésben, mert ugye te Magyarországon, vagy beszéltük is, koncertszervezéssel is foglalkozol, ez egy teljesen másik pálya, nyilván vannak hasonlóságok. Egy kicsit a jegyárakkal kapcsolatban lehet, hogy vitába bocsátkoznék veled, mert szerintem egy Barbanegrában megrendezett mondjuk Annihilator koncert az nem kerül sokkal kevesebbe szerintem, mint mondjuk Bécsben vagy Münchenben. De ez mindegy is, nem erre akartam kihegyezni, de úgy... Egy gyorsan válaszolok neked erre, ez teljesen igazad van, csak magyar zenekarnál viszont meg nem ez van, mert egy magyar zenekarnál, hogyha megnézed, azért a magyarországi jegyárak azok azért jóval alacsonyabbak, mint egy külföldi. Igen, ez igaz úgy, hogy helyesbitek is, viszont amit kérdezni akartam, az lenne, hogy az lett volna, hogy tulajdonképpen koncertszervezőként, hogy te láttad, hogy külföldön ez hogy működik, és abban is biztos vagyok, hogy egy magyar zenekar jóval nagyobb ellátást kap mondjuk Magyarországon, vagy jóval nagyobb előnyöket, mint mondjuk külföldön. Egy átlag magyar zenekarról beszélek. Így van. Hogy ebből merít, hát figyelj, mindenképpen. Én azt gondolom, hogy igen, mert szóval egyszerűen tényleg az a helyzet, hogy az ember szerintem egyre több mindent lát ebbe a dologba, a koncertszervezésbe, vagy a koncertek lebonyolításába. Szerintem ezek kölcsönösen hatnak egymásra. Szóval azért én azt gondolom, hogy akár a magyar szervezésből is lehet ötleteket meríteni a külföldire, és fordítva is, de hát természetesen egy más piacról beszélünk, meg a klubok is más szemlélet szerint működnek, hiszen Magyarországon más hogy is mondjam, a klubok működési modellje, mint a külföldieknél. Úgyhogy igazából annyit tudok csak szerintem rámondani, hogy mind a kettő hat a másikra, és szerintem az ember egyre több mindent lát, azt be tudja építeni tényleg a saját szervezési módszereibe. Tehát amikor mondjuk jól mennek a dolgok, az stimmt, ugye ez teljesen másik piac, Magyarország, és a külföld, ezt szerintem nem is lehet összehasonlítani, mint ahogy említetted, nyilvánvalóan Nyugat-Európában jóval magasabbak a bérek is. Ami viszont érdekelne, az, hogy például a koncertszervezés kapcsán azért vannak nehézségek is. Tehát amikor nem jól mennek a dolgok. Gondolok most arra, hogy mi részt vettünk mondjuk például a Rimolsz zenekarral a 2016-os Rock Maratonon, ahol a Megadeth második nap, vagy a következő nap, nem második, hanem a ránk következő napon konkrétan lemondta a fellépését, és ugye arra lett kihegyezve az egész fesztivál. Vagy beszélhetnénk arról is, hogy például a Joe Satriani koncert, ugye a Covid alatt, párom meglepett egy jeggyel születésnapomra, és kétszer is el lett halasztva, aztán végül nem lett megtartva,
Az egy másik kérdés, hogy mondjuk nekem innen oda menni és visszaigényelni a jegyet, az körülményes lett volna, úgyhogy az ott benn maradt. De van, aki meg elment és visszaváltatta a jegyet, akár a megadott koncert kapcsán is. Most erre hogyan lehet felkészülni egyáltalán? Fel lehet-e készülni, illetve hogy milyen vészhelyzeti tervek vannak? Hogyan kezelitek ti ezeket a problémákat? Hát itt sajnos kételnek voltunk mi is ezzel szembesülni, ugye azért a Covid alatt, ahogy mondod, ugye ezt én koncertszervezői oldalról éltem meg, hiszen ugye 2020-ban, mikor ez az egész sztori volt, ugye mi szerencsénk volt, még 20-ban egyébként meg tudtunk csinálni szerintem vagy 5 bulit, még március közepéig mi koncerteztünk, tehát pont a lezárás előtti héten is még koncerteztünk. Mi általában ilyen februárban már elkezdjük a koncertezést, és aztán ugye beütött a krach, és gyakorlatilag nekünk ugye le voltak szervezve még 20 tavaszára is koncertek, de már 20 őszére is le voltak szervezve koncertek, és ugye akkor, mikor ez az egész bedurrant, akkor még nem tudtuk, hogy ez hogy fog kinézni, és úgy voltunk vele, hogy hát majd elmúlik, majd mire jön az őszi turné, addigra elmúlik. És akkor persze nem múlt el, és akkor folyamatosan azon dolgoztunk, hogy akkor milyen B, C, D tervek legyenek arra az esetre, hogyha nem lehet megtartani, vagy hogyha valami feltétele lehet megtartani, és ez a 2020 tavaszát követően gyakorlatilag az elkövetkezendő időszak az folyamatosan arról szólt, hogy tervezés, egyeztetés, mi van, ha ez van, mi van, ha az van, tehát ez egy elképesztő dolog volt, hogy folyamatosan ugye dolgoztunk azon, hogy ugye mi van akkor, ha ez történik, ha az történik, és ugyanakkor nem tudtuk, hogy most akkor ténylegesen mi várható. Hogyha azt mondták volna, tudod, hogy oké, srácok, akkor most mondjuk 2021. dec. 31-ig nem lesznek koncertek, de 22. januártól lehet menni, akkor azt mondjuk, hogy hát értjük, és akkor 22-től szervezünk meg. De nem ez történt, hanem senki nem tudta, hogy meddig fog tartani, és gyakorlatilag folyamatos áttervezés volt, és közben ugye, amit mondasz, jöttek ugye a megkeresések, hogy mondjuk le volt kötve a buli, hogy nem tudom, december valanyadikán, vagy Győrben játszunk, ugye közeledtünk, tudtuk, hogy nem fogjuk tudni megtartani, átterveztük következő tavaszra. Ugye kiírtuk, hogy hát sajnos ugye a törvényi korlátozások miatt ugye nem tudjuk megtartani a bulit, ekkor lesz várhatóan, amennyiben ugye a szabályok engedik, és akkor akinek nem jegyet, visszavágyjuk. Hát mi történt? Váltsuk vissza a jegyet. Visszaálltottuk a jegyet. Mentünk tovább. Megint nem lehet megtartani. Hát akkor megint áttervezzük. Akkor megint, hát valakinek nem jó, és vették az emberek a jegyeket, utána visszaváltották a jegyeket, rengeteg technikai probléma volt közben, mert még régebben például a jegyrendszerek ugye úgy működtek, hogy küldtem egy listát arról, hogy most akkor kiknek szeretném visszaváltani a jegyét, a tömeges visszaváltások miatt ezt a funkciót például megszüntették, és akkor az volt, hogy akkor rám maradt, hogy akkor egyedül szépen fogtam, és akkor írtam az e-mail címére a jegyvásárlónak, hogy akkor létszi, akkor visszaváltom a jegyedet, de akkor add meg a bankszámlaszámodat, és akkor szépen egyenként elkezdtem visszautalgatni. Hát szóval azért voltak problémák, meg nem szép problémák, voltak feladatok, inkább ezt mondom vele, és ugye utána bejött ugye a kártyás rendszer, amikor azt mondták, hogy csak kártyával, akkor hiába próbáltuk minden fórumon hirdetni, hogy sajnos nem rajtunk múlik, de csak ugye védettségi kártyával lehet jönni koncertre. Nagyon sokszor tapasztaltuk azt, hogy a koncerten tudod, hívtak, hogy bocsi, itt van egy család, vett nem tudom, 10 jegyet, és nincs senkinek kártyája, most akkor mit csináljunk? Hát mit csináljunk? Adjuk vissza a pénzt, hát mit tudunk csinálni? Szóval igen, ez egy nagyon összetett dolog volt, és folyamatos feladatokkal járt, folyamatos megoldandó problémákkal járt, és azért tegyük hozzá, hogy sokan azt gondolják, hogy na véget ért a Covid, és akkor lehet koncertezni, és akkor minden szuper és egyebek, de azért ez az egész dolog az emberekre olyan hatást gyakorolt, hogy egyrészt bizalmatlanok, és látszik a jegyvásárlásokon, hogy nem annyira szeretnek előre egy jegyet vásárolni, mert még mindig bennük van, hogy vajon meg lesz tartva a koncert, azért a Covid hatására ugye azért óriási csökkent az életszínvonal, és azért a szórakozás az az ágazat, amiből a legkönnyebb a pénzt kivonni egy családnak, mert nem a fűtésről meg a kajáról fog lemondani, hanem inkább a koncertről. Szóval azért sokan azt gondolják, hogy most itt kinyílt minden, ugye, hát nem most, hanem hogy amikor kinyílt minden, akkor hirtelen minden szuper volt és egyszerű, de azért nem volt az, mert azért ennek az egésznek a hatása azért rányomta a bélyegét erre az egész iparágra, meg persze minden másra is, de most ugye pont a zeneiparról beszélünk, úgyhogy azért itt nagyon sok minden
hatása volt ennek az egésznek, ami nem csak számomra, meg számunkra, hanem az egész ipar számára azért nagyon komoly megoldandó feladatokat hozott elő. Nagyon sok olyan zenekart ismerek, akik pont emiatt oszlottak föl, hogy egyszerűen nem rentábilis egy koncertet megszervezni, mert az üzemanyagköltségek meg egyéb költségek egyszerűen olyan magasak, hogy nem tudja kitermelni, nem tud annyi belépő díjat elkérni egy koncertért. Sorolhatnám a zenekarokat, mert tényleg nagyon sokan vannak, hogy egyszerűen Igen. nem éri már meg. Nem tud a végtelenséget venni egy árat egyébként, az a helyzet, mert nyilván az emberek árérzékenyek, és ugyanakkor eljutsz arra a pontra, hogy a költségeket ki kell termelni, és hozzáteszem, hogy ugye a Covid, meg annak az utóhatása az csak egy dolog, de tegyük hozzá egyébként, hogy azért az infláció is, és nem akarok most belemenni pénzügyi elemzésekbe, de egyszerűen az egyébként, hogy az árak elszabadultak, és gyakorlatilag ugye mit tapasztal a zenész? Azt tapasztalja, hogy drágább a klub, drágább az üzemanyag, drágább a technika, drágább a minden, és gyakorlatilag mi a jegyárakat pedig nem tudjuk ilyen mértékbe emelni, mert hogyha olyan mértékbe emelnénk, akkor megmondom őszintén neked, hogy egy magyarországi zenekarnak mondjuk legalább 10-10 ezer forintos jegyet kéne elkérni egy vidéki koncertért, és egyébként az emberek azt biztos, hogy nem fizetik ki. És jogosan nem, hiszen ugye azt mondják, hogy úristen, mekkora költség, gondolj bele, ha csak egy 10 000 forintos jegyről beszélsz, akkor elmegy egy 4 tagú család, az 40 000 forint, érted, és csak a koncertjegyre, és akkor még nem beszéltünk a fogyasztásukról, vagy utazásokról, vagy bármi egyébről. Szóval, hogy azért ez amúgy egy nagyon érdekes dolog, mert én azt gondolom, hogy a Covid óta ez az olló, ez egyre szűkül. És gyakorlatilag a zenekarok határmesdjén mozognak abba, hogy ugye muszáj valahol emelni a jegyárat, mert muszáj költségeket kitermelni, és ahogy mondod, egy nagy zenekarnak se egyszerű ezt az egészet csinálnia, hiszen a költségek drasztikusan megemelkedtek, és egyszerűen nem tudsz utána menni jegyárba olyan szinten. Úgyhogy ez egy nehéz piac most, az biztos. Egyébként csak így tényleg röviden közgazdászként meddig fog ez kiforogni szerinted? Tehát úgy mondom neked, hogy nem a lakossági szinten, hanem mondjuk egy átlag zenehallgató szintjén, vagy egy átlag zenész szintjén mondjuk tömegesen fogják a zenekarok abba hagyni a koncertezést szerinted? És akkor itt még beszélhetünk arról is, hogy még vannak egyéb ilyen alkalmazások, akik szépen lassan át fogják venni a helyüket a zenészeknek. Hát nézd, én egyébként erre az AI dologra, amire gondolsz, szerintem én nem gondolom, hogy amúgy ez ki fogja ütni a zenészeket, legalábbis azért most láttunk elég sok példát azért erre, hogy ez milyen eredményeket szül, és persze izgalmas, meg érdekes, de azért valljuk meg, hogy nem eredeti, hanem azért a meglévőből próbál valamit építeni. Úgyhogy erre csak egy ilyen gyors válaszol van, hogy szerintem azért az igazi zenehallgatóknak az igényei attól nagyobbak, mint amit egy AI tud produkálni. A zenekarok kapcsán pedig figyelj, nagyon, nagyon nehéz kérdés, én bízom benne, hogy nem fogják feladni a zenélést a zenekarok, bízom benne, hogy valahogy megpróbálják megtalálni az utat, azért a mai technológia meg egyebek azért hozzásegítik azért a zenekarokat arra, most például gondolok itt arra, hogy ugye azért nyilván mai világban rengetegen ugye otthon stúdióznak, nem az történik, mint régen, hogy akkor beköltöztünk a stúdióba, és akkor töltöttünk nem tudom hány hetet, vagy mennyi időt, hanem azért próbálja mindenki amennyire lehet a költségeit ugye csökkenteni, azzal, hogy ugye Magyarországon is abszolút működik ez a csináld magad dolog, mindenféle szinten. Mi is abba vagyunk, meg mindenki szerintem abba van, hogy megpróbálja tényleg a dolgokat olyan irányba terelni, hogy fent tudjuk tartani ezt az egészet. De valójában, ahogy mondod, ez egyébként nem könnyű dolog, és különböző módszerek vannak most a koncertezésben is arra, hogy megpróbáljuk ezt az egész dolgot még jobb, vagyis szóval jobb irányba terelni. Azt szeretném kérdezni, hogy mint koncertszervező és zenész, mennyire volt természetes az, hogy az Alvin bekerüljön a nagyobb fesztiválokra vagy klubokba, vagy szerinted a zenekarnak megvan az a presztízse már, hogy nélküled is ott lennének ezeken a helyeken? Hát nézd, alapvetően nem akarom a saját szerepemet egyébként itt felmagasztalni, mert gyakorlatilag amikor én belefogtam ugye az Alvinnál a szervezésbe, akkor azért már ott volt a fesztiválokon is, meg ott volt a klubokban is. Én azt gondolom, hogy az én szerepem inkább az ebbe az egészbe, hogy talán egy gördülékenyebb ügymenetet tudtam kialakítani, illetve nyilvánvalóan a gazdasági meglátásaim kapcsán talán
tudtunk a korábbi dolgokon egy kicsit előbbre jutni ebbe az egészbe. Mondjuk nyilván ennek az volt az előzménye, az én véleményem szerint, mert én is ugye zenekarban játszottam, meg elég sokáig volt szerepem nekem is ezekben a dolgokban, hogy a produkciót egy olyan minőségre kellett hozni, hogy az nagyobb értékű is legyen. Tehát úgy mondjuk a zenekarnak. Tehát gondolom, hogy ez mind akár mozgásokban, akár felszerelésekben, akár szervezésben, ugye csak azt a zenekart tudják komolyan venni, aki tényleg pontosan megjelenik, rendesen, precízen lenyomja a bulit, mindenféle fennakadás nélkül. Gondolom, hogy ezek azért kellettek ahhoz, hogy a zenekar oda pozícionálhassa magát, ahol most van. Egyrészt igen, másrészt meg, ugye, ami szerintem fontos, főleg a mostani piaci helyzetben, az, hogy azért az embereknek, mivel ugye, amikről meddig beszéltünk, különböző hatások, értéküket, megválogatják, hogy milyen koncertekre mennek el. És én azt gondolom, hogy a közönség számára most aztán extra fontos, hogy olyan élményt kapjon a zenekaroktól, amire azt mondja, hogy igen, megéri nekem erre a koncertre elmenni, mert ezen a koncerten fogok olyan koncertélményt kapni, amiért én hajlandó vagyok akár kimozdulni, akár az anyagi erőforrásaimat erre ugye rákölteni. Itt most arra gondolok, hogy egyrészt hangzásba, játékminőségbe, látványba a zenekaroknak olyat kell produkálnia, ami az emberek számára tényleg olyan élményt ad. Tehát arról részére is beszéltünk még egyébként, hogy ugye a koncertlátvány, hiszen azért az is egy óriási része ennek az egész sztorinak, hogy ugye mi zenekarunk is akár fénytechnikába, akár látványtechnikába, úgy, mint például ugye akár egy klubkoncertre is úgy megyünk, hogy füst, szikra, konfetti, nagyobb helyszíneken, ahol lehet, ugye akár tüzet is használunk, tehát hogy ilyen szinten is a zenekar próbálja ugye fejleszteni magát, hogy tényleg a dalokat minél nagyobb élmény nyújtva adjuk át, és azért a közönség is szerintem ezt egyébként érzi, hogy minden fronton próbáljuk tényleg elérni azt, hogy a lehetőleg legnagyobb élmény nyújtsuk nekik, és hogy tényleg, hogy így mondjam, az idejüket azt azért ránk szánják. Egy óriási piacon, mert azért tegyük hozzá, figyeljetek, hogy azért a valóság az, hogy itt vagyunk ugye 2024 októberében, és gyakorlatilag legjobb tudomásom szerint az év hátra levő részében több mint 1000 koncert lesz még Magyarországon. Azt a kemény. Ezt nem is gondoltam volna. Ez nagyon-nagyon sok. Hát gondoljatok bele, hogy ekkora mennyiségű rendezvényből válogatnak az emberek. És ez nyilván országos szinten mondom, de gyakorlatilag elmész egy vidéki városba, ott is egymást érik a koncertek. Szóval azért tényleg az van, hogy az emberek számára se könnyű eldönteni azt, hogy most akkor melyiket válasszák. Nyilván mi zenekarként meg próbálunk ugye abba az irányba menni, hogy az emberek tényleg a lehető legnagyobb élményt kapják tőlünk, és ezért legyünk mi a választás. Értem. Említetted, hogy a közönségnek van egy elvárása a zenekarok felé, és ugye a technikai részéért nagyon sokat tudsz tenni, és azt meg is tettétek, viszont vannak olyan események, ami ugye a zenekar életében nem kiszámíthatóak, és ahogy korábban említettük, és hát beszéltünk is róla, meg még személyesen is, ugye, erről, hogy nálatok volt egy elég fontos esemény, méghozzá egy tagcsere. Méghozzá ugye a Viki magánéleti dolgok miatt elment, azt hagyjuk, hogy miért, ezt ő a saját döntése. Viszont voltak nóták, amik ugye az ő hangjára épültek, és például a Bizalom, az egyik kedvenc nótám a Bizalom című szerzemény, és az lenne a kérdésem, hogy ez mennyire okozott törést a zenekarban, mert ez nem egy technikai kérdés, ugye ez egy női énekesnek a kiesése, jó, nem ő volt a fő énekese a zenekarnak, de mégis egy karaktere volt, hogy ezt hogyan tudtátok áthidalni, játszátok-e ezt a nótát egyáltalán, vagy hogyan fogadta a közönség ezt a váltást? Alapvetően egyébként onnan indítom a dolgot, hogy amúgy nem is csak egy tagcserénk volt, hanem 2, mert ugye még a 2020-ban egyébként a zenekarnak a nagyon-nagyon régi klasszikus dobosa Figula Gergő hagyta el a fedélzetet első körben, és aztán pedig a Viki, szóval azért mi az Alvinnak ketten azért egy ilyen dupla csakcserét éltünk meg, és
és azért a tagcsere sosem könnyű. Több szempontból sem könnyű. Nyilvánvalóan a közönség számára van egy elfogadott, meg egy megszokott zenekarkép, egy megszokott társaság, és azért ez, ha megbomlik, akkor azért az valahol az emberekben egy változást hatását, meg hát persze változás is történik, azt érzékelteti, és nem beszélve arról, hogy azért egy olyan zenekarban, mint a miénk, ami azért sokat koncertező zenekar, sok kötelezettséggel jár, nyilvánvalóan sok élménnyel is, meg sok pozitívummal is, de azért kötelezettségekkel is jár, hiszen azért próbálni kell, koncertezni megyünk, klipet forgatunk, fotózkodunk, interjút adunk, stb. Szóval azért vannak vele járó feladatok, és azért nem könnyű megtalálni azt az embert, aki mindezt vállalja, meg emberileg is bele tud csatlakozni ebbe az egészbe, meg még hozzá is tud tenni valamit. Szóval, hogy azért ez semmilyen zenekar életében nem könnyű egy tagcsere, de azt gondolom, hogy a mi zenekarunk esetében, meg akik azért mondjuk ilyen hatásfokon működő zenekarok, ez mindig egy nagyon komoly kihívás a zenekar számára tényleg, hogy milyen embert talál meg az adott posztokra, hogy ugye egyrészt meg fog felelnie a zenekaron belül, meg fog felelni a zenekaron, hogy is mondjam neked, a nagyobb körben, tehát úgy értem, hogy azért nyilván nem csak 4-en vagyunk, hanem azért a zenekar mellett ugye dolgozik egy stáb, akikkel szintén évek óta együtt vagyunk, és ez az egész egyébként egy család, és azért ők is el fogják tudni fogadni, tudnak-e vele együtt dolgozni, és persze ugye a legfontosabb, hogy a közönség hogy fogja elfogadni azt az új embert, úgyhogy nekünk ez a dupla csakcsere azért nem volt egy egyszerű mutatvány se dobos csere esetén, se basszusgitáros és ugye női énekes esetében. Nyilván jól mondtad, hogy a Viki egyébként most csúnyán fogalmazva a nagyobb veszteség, hiszen ugye ő egy ilyen igazi ikonikus figurája volt a zenekarnak, egyébként Gergő is az volt, úgyhogy nem egyszerű dolog ez az egész, tényleg, ahogy elmondtam ebből a szempontból, meg hát nyilván azért óriási feladat az, hogy az adott tagot úgy beépíteni, az új tagot beépíteni a zenekarnak a működésébe, hiszen azért itt van egy 30 éve fennálló működés, amit ugye mi megszoktunk, és azt szerint dolgozunk, azért ezt is el kell fogadnia egy új embernek. Nem egyszerű dolog betanulni a dalokat, tényleg olyan szintre, hogy az tényleg olyan minőségbe menjen, hogy tényleg, hogy így mondjam, zsigerből menjenek a dalok, és tényleg szóval, hogy nehéz feladatok egyébként. Ez abszolút egy nehéz feladat, meg egy nehéz kérdés. Hát a dalok kapcsán meg igen, vannak olyan dalok, ugye nem is egy, ami tényleg a Viki hangjára épült, meg az ő karakterére épült. Erre azt tudom neked mondani, hogy ezeket a dalokat úgy gondoltuk, hogy egyenlőre békén hagyjuk. Amikor volt a 30 éves jubileum, akkor egyébként elhívtuk a Vikit, és egyébként akkor énekelt velünk. De úgy gondoljuk, hogy azért a zenekarnak van a repertoárjában több mint 300 dal, gyakorlatilag tudunk abból építeni egy olyan műsort, ami szórakoztató a közönség számára. Nyilvánvalóan ezek a dalok, ezek jelenleg nem képezik a műsor részét. Értem. Egyébként én azt láttam, azt a koncertfelvételt. Szerinted, most ezt nem is tudom, hogy tegyem fel ezt a kérdést, de mégiscsak valahogy megpróbálom, hogy ugye amikor a Viki fellépett veletek ezen a jubileumi koncerten, akkor úgy szerinted megmozgatta benne ezt a dolgot, hogy azért mégiscsak jó lenne, vagy hogy nem is az, hogy jó lenne tovább csinálni, mert ő már ezt eldöntötte, hogy a magánéletbe visszavonul, de csak valamit megmozgatott benne, nem érezted ezt rajta valahogy? Beszéltünk erről vele, megmondom őszintén neked, és azt mondta utána a Viki, hogy tök jó volt, nagyon jó volt újra találkozni a zenekarral, nagyon jó volt újra színpadra állni a zenekarral, és nagyon jó volt neki a közönséget ugye újra látnia, nagyon szerette őt a közönség, tényleg, de az ő véleménye őszintén szólva az volt, hogy jó döntés volt, hogy abba hagyta, mert igazából az eltelt időben annyira átalakult az élete, hogy azt az életet most jobban szereti élni, mint ami ugye korábban volt. Szóval ne felejtsük el, hogy azért ő borzasztó sokáig volt a zenekarban, ő tényleg 20x évig volt ebben a zenekarban, és gyakorlatilag gondoljatok bele, hogy azért kívülálló számára ez egy tök jó dolog, meg persze nekünk is nagyon jó dolog benne lenni, de azért, ahogy mondtam, kötelezettségekkel is jár. Gondoljatok bele, hogy ez a zenekar az elmúlt nem tudom hány évben gyakorlatilag folyamatosan úton van. Tehát a mi évünk valójában úgy néz ki, hogy
körülbelül szilveszterkor felébredünk, hogy véget ért az év, felhívjuk egymást, hogy na milyen jó évet futottunk, és tényleg köszi meg, hogy szeretjük egymást, és tényleg csináljuk tovább. Vagy januárban elkezdünk próbálni a turnéra, meg elkezdünk készülni a turnéra, február, március, áprilisban végig turnézunk, aztán májusban már vannak ugye szabadtéri rendezvények, aztán június, július, augusztusban ugye nyári fesztiválok, szeptemberben, amikor kifújnánk magunkat, akkor készülünk az őszi turnéra, és azért tegyük hozzá, hogy mivel mi magunknak csinálunk mindent, ugye akár a plakátok, akár az események, akár a jegyértékesítési felületek, stb. A műsort felépíteni, hozzá a látványt felépíteni, tehát nyilván van egy meló ezzel a dologgal, utána október, november, decemberben megint végig koncertezünk, és megint csak szilveszternél tartunk, ahol kinyitjuk a szemünket, hogy véget ért az év. Azért a dologért, hogy mi színpadon állunk és csináljuk ezt a zenekart, azért cserébe ez azért lemondásokkal is jár, és megértem azt, hogyha valaki mondjuk 20 év után azt mondja, hogy tök jó volt ezt a 20 évet megélni ebben a közegben, de azért most szeretnék egy kicsit mást is megélni. Beszéltünk az emberi kapcsolatokról, illetve beszéltél az emberi kapcsolatokról, hogy felhívjátok egymást, és a többi, és a többi, tehát hogy gyakorlatilag egy családias légkör van nálatok, mint azokkal az emberekkel, akik nincsenek ugye annyira előtérben. És a műsorunkban vannak visszatérő kérdések, ami pont ehhez kapcsolódik, hogy mi az, amit megtanultál az emberi kapcsolatokról így a zenélésen keresztül? Hát azzal kezdem, most ezt nem akarom egy ilyen izének elsütni, egy ilyen közhelynek, de hogy az emberi kapcsolatok talán a legfontosabbak ebbe az egészbe. Szóval nyilvánvalóan nagyon fontos a munka, amit ugye el kell végezni egy zenekarban, most egy stábtagra gondolok egyébként, vagy persze ez a zenészre is, de azért azt gondolom, hogy nem tud ez a dolog úgy működni, mint egy gyárban, vagy egy vállalatnál, tudod, ahol azt mondják, hogy tényleg csak teljesíteni kell minden áron. Azért azt gondolom, hogy nálunk tényleg az van, és szerintem sok zenekarnál ez van, hogy baráti kapcsolatok alakulnak ki ugye a zenészek, a stáb és az egész közeg között, és azért nagyon odafigyelünk a másikra, hogyha rossz napja van, ha valami történik az életébe, és megpróbáljuk ezt így közösen megoldani, vagy legalábbis támogatást nyújtani nekik, vagy annak az adott embernek, akinek az életébe tényleg történik valami olyan dolog, amiben segítségre szorul, és egyébként szerintem ez egy nagyon-nagyon jó dolog. Szóval tényleg az a helyzet, hogy a stábtagjainkkal is egyébként olyan szintű baráti viszonyban vagyunk, hogy tényleg tudunk róluk, meg hát ugye mivel azért közösen dolgozunk, együtt utazunk marha hosszú utakat, meg együtt koncertezünk, azért folyamatosan beszélgetünk természetesen, és azért szinte mindent tudunk a másikról. Úgyhogy ez tényleg egy ilyen családias dolog, és én ezt a részét egyébként egy óriási értéknek tartom ebben az egész életvitelben, hogy azért ilyen mély emberi kapcsolatok tudnak kialakulni. Úgyhogy én ezt a részét nagyon szeretem. Mondtad, hogy mindent tudsz a másikról. Magadat mennyire ismered? Tehát, hogy én ezt azért kérdezem, mert van egy olyan kérdésem is, hogy zenélnél-e saját magaddal egy zenekarban például? Hú, ez egy nagyon jó kérdés. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Nézd, azt gondolom, hogy az embernek vannak olyan korszakai, amikor másképp gondolkodik a világról, meg egy kicsit talán elengedi a gyeplőt, ugye fiatalabb korban, és szerintem, ahogy haladunk ugye előre, és telnek az évek, és egyre több élettapasztalata van az embernek, annál inkább helyén kezeli a dolgokat, és hogy ugye dalszöveget idézek, ugye rendcsinálásra kerül sor az embernek a fejében folyamatosan, úgyhogy azt mondom neked, hogy a mostani önmagammal biztos zenélnék egy zenekarba, de lehet, hogy a 20 éves önmagammal meg nem zenélnék egy zenekarba, mert akkor más mozgatta az embert, meg más életszituációban volt benne. Én szerintem a mostani magammal biztos zenélnék együtt, bár nyilvánvalóan nekem is vannak hülyeségeim, de azt gondolom, hogy
valahol ugye az, hogy én csinálom a szervezést ebben a zenekarban, és ugye mindenkivel én állok közvetlen kapcsolatban, ezért én tudom talán mindenkinek a dolgait, és azért azt látom, vagy legalábbis remélem, hogy jól látom egyébként, hogy a stáb és a zenekar is szeret velem lenni, és szeretnek tényleg akár tanácsot kérni tőlem, vagy akár segítséget, vagy akár tényleg megbeszélni a dolgokat, hogy én hogy látom. Tehát, hogy ez a visszajelzés nekem valahol azt mutatja egyébként, hogy szeretnek velem dolgozni, meg velem zenélni, úgyhogy ebből kiindulva talán azt mondom, hogy a mostani ennyi idős magammal talán ellennék egy zenekarba. Azt mondtad, hogy a 20 évvel ezelőttél magaddal nem. Ha mondjuk lenne egy időgéped, és visszamennél magadhoz mondjuk, vagy nem a 20, hát a 20 éves Sándorhoz, Sanyihoz, akkor az kérdésem egyik része úgy szólna, hogy mit tanácsolnál neki, illetve van egy olyan kérdésem is, hogy ez is egy visszatérő kérdés, hogyha lehetőséged lenne egy órát bárkivel beszélgetni, leülni egy órát bárkivel, kortól, nemtől, bármitől függetlenül, akkor kik lennének azok az emberek, vagy ki lenne az? Alapvetően nehéz kérdés, hogy mit változtatnék egyébként a 20 éves magamhoz képest, mert ugye ki tudja, hogy azok a dolgok, hogyha nem úgy történnek, ahogy történtek, akkor most hol tartanék. Tehát lehetne most olyan bölcs dolgot mondani, hogy megmondanám magamnak, hogy nem tudom, tanulj sokkal többet, meg gyakorolj mondjuk a hangszereden sokkal többet, kevesebbet bulikázzál, meg kevesebbet csináld ezt, vagy azt, vagy amazt, és hogy sokkal másod dolgokra lehetett volna koncentrálni, de tudod, az az igazság, hogy ha mondjuk az ember nem éli meg azokat a hülyeségeket, csíntevéseket, vagy nem tudom minek mondjam, amiket abban az időben megéltünk, meg megcsináltunk, akkor lehet, hogy az ember nem jutott volna el oda most ennyi idős fejjel, hogy azt mondom, hogy figyelj, én ezt a dolgot én kiéltem, megcsináltam a marhaságokat, amiket meg lehetett csinálni, és most nem úgy ülnék itt, tudod, hogy egy olyan szemmel tekintek a koncertezésre. Most mondok egy példát, ugye én már most egy jó ideje nem iszom alkoholt, és a koncerteken is úgy vagyok, hogy teljesen tiszta fejjel, maximálisan oda koncentrálva ugye a játékra, a mindenre vagyok ott a koncerteken. Hogyha ugye az ember nem éli meg azt a 20-as éveiben, akkor lehet, hogy most nem ez történik. Szóval nehéz kérdés egyébként. Biztos azt mondanám magamnak, hogy sokkal többet gyakoroljak. Azt tudni, hogy mondanám magamnak, bár akkor is sokat gyakoroltam, de lehetett volna mondjuk még többet, hogy jobb legyek a hangszeremen. Nem tudom. Tehát neked, hogy ebből a szempontból nehéz kérdés, hogy egyébként meg ha megváltoztak volna akkor a dolgok, akkor most nem azt érezni az ember, hogy lemaradt valamiről. Úgyhogy talán így volt jó, ahogy volt, hogy az ember tényleg abban az időben megtette, amit meg lehetett tenni, kiszórakozta magát, és szépen lassan benőtt az embernek a feje lágya, és most már azt gondolom, hogy tényleg így akár családapaként, akár így elég régóta a színpadon lévő zenészként talán tényleg most úgy csinálom a dolgokat, ahogy egyébként ezt kell. Illetve a világ is változott, azért tegyük hozzá, mert amikor én voltam ugye fiatal, akkor azért nyilvánvalóan azt láttuk, hogy minden rockzenész, érted, megy a bulizás, csajozás, stb. És azért a mai világban meg egyébként már nem ezt látjuk, szóval azért a mai menő külföldi bandáknál azért nem ezt látja az ember, hanem tényleg azt, hogy ilyen katonásan jönnek, és nem tudom, edzenek, és egészségesen esznek, és nem isznak, nem drogoznak, gyakorolnak, szóval, hogy a világ is azért változott, tegyük hozzá, szóval azért abban az időben más volt a trendi viselkedés, nevezzük így, meg most is más. Szóval sok minden máshogy van, mint akkor volt. Úgyhogy összességében mondom, tényleg azt mondom, hogy talán jó volt az úgy, ahogy volt, és lehetett volna változtatni dolgokat, de lehet, hogy az ember most akkor nem így gondolkodna, mint ahogy most. Értem. A második kérdésre pedig, hogyha lehetőséget kapnál arra, hogy korszaktól, nemtől, mindentől függetlenül leülhess bárkivel egy órát beszélgetni, akkor ki lenne az? Ez volt a másik része a kérdésnek.
Ez sem könnyű kérdés, de most hirtelen beugrott nekem egyébként az, hogy nekem talán ebbe az egész zenei közegbe a legnagyobb példaképem a James Hetfield a Metallicából, aki ő nem csak mint zenész, hanem ugye, vagy nem csak a zenélés része, ugye, hogy egy nagyon-nagyon jó gitáros, nagyon-nagyon jó frontember, de azért az évek során sok mindent hallottunk róla, meg ugye akár voltak ugye olyan videók is, akár ugye az a széntengörös videó, mi volt, az már sem jut eszembe, az a valami Master volt, bocsánat, nem jut eszembe. Mindig szóval, hogy volt az a videójuk, ahol ugye ott levezették ott, amikor a Jason Newsted távozott a zenekarból, és ugye ott voltak zenekari problémák, meg összeomlás, ugye stb. Nála, és ugye azért a zenekar ugye kijött ebből az egész dologból, szóval ha ilyen szempontból nézve őt, Some Kind of Monster az volt a videó, igen, hogy úgy tényleg úgy ő mit lát ebbe az egész dologba így, azt hiszem most már 61 évesen, hogy így a visszatekint, akkor tényleg miket élt meg milyen tanácsokat adna egyébként a továbbiakra, ő, aki tényleg ugye ennek az egész rockzenének, meg a zenének a legnagyobb csúcsait elérte, és mellette nyilvánvalóan azért biztos, hogy neki is rengeteg olyan dolog volt, ami lemondással járt, vagy egyebek, hogy tényleg ő mit mondana az életről, hogy látja ezt az egészet, ezt a zenei életet, akár a családi életet. Szóval, hogy úgy megkérdezném tőle tényleg, hogy így egy ennyi idősen egyébként ő hogy látja az életét. Szóval talán vele beszélgetnék egy nagyon jót. Sándor, nagyon köszönjük, hogy itt voltál, köszönjük a beszélgetést, további sok sikert kívánok neked itthon és külföldön is, az életednek mind a két részében, a koncertszervezésben és a koncertezésben is. Érdekes volt egyébként, megtudtam pár dolgot, jó volt. Köszönjük szépen! Nagyon köszönöm a lehetőséget én, és köszönöm, hogy hívtatok, és mindenkinek a legjobbakat kívánom. Köszönjük szépen! Sziasztok! Reméljük, hogy mindenki számára hasznos és szórakoztató volt ez az adás. Megpróbálunk minél több csatornán megjelenni. Szívesen várjuk a csatlakozókat a Facebookon, hiszen kíváncsiak vagyunk a ti véleményetekre is, illetve örülnénk, ha részt vennétek a műsor készítésében. Ha tetszenek az adásaink, kérlek iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, találkozunk a legközelebbi alkalommal.